Valamennyien hordozunk történeteket, amiket az utcákon, tereken, lépcsőházakban gyűjtöttünk össze. Akár hidegben, melegben, szélben vagy esőben állva. Meghallgattuk az embereket, és reményt döntöttünk beléjük. Szívvel, lélekkel vittük az üzenetet, hogy van remény a változásra, hogy létezik egy szociáldemokrata alternatíva. Ezért dolgozunk, ebben hiszünk, ezért csatlakoztunk a DK közösségéhez. Ezek a pillanatok építették második otthonunkat. E körül forog az életünk. De most itt az idő, hogy hazatérjünk szeretteinkhez, akik az év minden napján támasztattak nekünk. A családunkhoz, ahol körülvesz minket az ünnep, ahol megállhatunk egy pillanatra, hogy hálát adjunk egymásnak az együtt töltött időért.